Még Suri se jötte. Véletlenül se ránézek, véletlenül se ránézek. Szia, Suri! Mr. Suri is here. Itt majd a holnap lesz. No de, szerintem nem ezért vagytok itt, hogy Bangton lássátok, hanem egy olyan személy miatt, akit még nem láthatatok. Hiszen eljött hozzánk Angliából az a srác, akit már nagyon régóta ismerettetek a tornáról. Itt van velünk Suri. Sziasztok, Suri vagyok. És egy köcsög. Te nem is Suri vagy. Tényleg. Akkor ki az a Suri? Azt most nem is jött el, Suri. Hát ne arra srácok, kicsit clickbaites a cég. Nem, én nem szoktam olyat csinálni. Hát most kérlek szépen az a nagy helyzet, hogy tényleg itt van Suri, de nem tudom, hogy akarjátok-e igazán látni. Ez most olyan, mint hogyha live volnék, aztán várnám a komment szekcióban, hogy pörögjenek, hogy bemegyek. Nem. Tényleg itt van Suri. Suri, szeretnél csatlakozni? Suri szeretne csatlakozni, de én odáig nem fogok elmenni. Olyan jól leültem és olyan jó itt, úgyhogy ide, de oda, rossz. Már nagyon izgultok, már mindenki így fogja. Hát, jaj! De sok látszol, de alulról kezdődjön. Izgalmas. Na ő lett volna Suri! Nem, hello, mister! Üdvözlök minden kedves nézőt, én Suri vagyok. Szóval itt van velük Suri, képzeljétek! From Anglia. From Anglia. És mondta, hogy az angol fodrászok bénák, és elment egy magyar fodrászhoz, és kifejezetten csúnya volt. Igen. Mármint Suri. Nem a fodrász. Tegnap előtt még nem volt ilyen rossz. Hát azért, de. Az gond. Szóval itt van velük kedves Suri. Tetszik a hungari? It's tetszing. Nagyon jó. Király! Nagyon jó! Nagyon finom, nagyon jó! Egyszerűen fantasztikus ez az ing. Suri! Neked tetszik? Még szerintem úgy ne egyére kérdezem meg Suritól? Sokának nagyon. Sokának, jól van, örülök neki. Amúgy nagyon szép ez a Szeged City. Olyan csapatot hoztam ide nektek, hogy beszartok. Először is itt van velünk a megszokott Gangbangton. Hozok neked megtekintést. 1 millió. 1 millió. Legalább. Még egy emoit belerakunk, egy ilyen emoit. Aztán itt van velünk még mindig a tegnapi napról is Suri. Nem Suri. Itt van velünk Suri is, már őt is lát. Erre majd, de a madár vagyok tegnapról. Itt van már köztünk Bimbo Csavar. Igen, gyönyörű. Itt van Geri Mester is. Hello, Mr. Geri Mester. Itt a csoda csapat.